tigrisek a dzsungel legnagyobb mészárosai. Na most elmesélem neked, miért a tigris a természet legbrutálisabb, legdögösebb és legfélelmetesebb vadállata. Ez nem egy házi macska, amit megsimogatsz, aztán dorombolva az öletbe mászik, hanem egy 300 kilós csíkos mészárlógép, ami ha rád néz, egyetlen kérdés jár a fejében. Megzobáljalak, vagy csak megkergesselek egy kicsit, hogy izgalmasabb legyen. De mekkora is egy ilyen dög? Képzeld el a legnagyobb kutyát, amit valaha láttál. Aztán szorozd meg 2-vel, és még adj hozzá egy kis "remélem, ma nem engem akar megenni" faktort. Egy szibériai tigris majdnem akkora, mint egy kisebb autó, és ha szemtől szembe állsz vele, akkor az egyetlen logikus reakciód az, hogy lefagysz, mint egy kibaszott szobor. És őszintén, teljesen jogos. A tigris egy olyan izomkolosszus, hogyha nekifutásból beléd szállna, úgy repülnél, mint egy rosszul dobott papírrepülő. Ez a dög egyetlen harapással összeroppantja a csontodat, mint amikor véletlenül rálépsz egy pille cukorra. A legjobb, amit tehetsz, hogy soha, de soha nem mész olyan helyre, ahol ezek laknak. Miért lehetetlen előle elfutni? A tigris 60 km/h sebességgel tud sprintálni, tehát ha arra gondolsz, hogy jó, majd eliszkolok előle, akkor hadd segítsek. Nem, bazd meg, nem fogsz. Egy ilyen dög pillanatok alatt utolér, és mire felfognád, hogy baj van, már az árnyékod is megeszi. De nem csak gyors, hanem úgy lopakodik, hogy ha egy tigris követ, akkor azt csak egyszer fogod észrevenni, amikor már rád ugrott. Ez az állat úgy mozog, mintha a természet feltalálta volna a láthatatlanságot. Egy pillanat alatt előtted van, és a következőben már egy csíkos tank ült a hátadon. És ha azt hiszed, hogy vízbe menekülhetsz előle, akkor rossz hírem van. A tigrisek szeretnek fürdeni. Simán átúsznak egy folyón, és ha úgy gondolják, hogy a túlparton finomabb a kaja, akkor átcsobbannak, mintha csak strandolni mennének. Egyes tigrisek úgy élnek a vízben, mint a krokodilok, és képzeld el, milyen az, amikor egy krokodil és egy tigris összedolgozik. Hát, annyit mondok, hogy aznap te már nem fogsz hazaérni vacsorára. Emberevő tigrisek. Amikor a cica rájön, hogy te is csak egy szelet hús vagy, akkor rábasztál. A legtöbb tigris nem vadászik emberekre, de vannak kivételek. Ha egy tigris egyszer megkóstolja az ember húst, rájöhet, hogy hé, ezek nem is olyan rosszak, és ráadásul nem futnak túl gyorsan. Na, innentől kezdve az embereknek annyi. Az egyik leghírhettebb emberevő tigris a csampáváti tigris volt, ami több mint 400 embert falt fel, mielőtt végre levadázták. Képzeld el, hogy ez az egyetlen dög annyi embert küldött el az örök vadászmezőkre, hogy már legendává vált a helyiek között. És őszintén, ha valaki 400 emberrel végez, annak már járna egy saját szobor is. De nem kell ilyen messzire menni, mert a mai napig vannak emberevő tigrisek. Indiában és Banglades területén minden évben tucatnyi ember tűnik el rejtélyes körülmények között. És ha nagyon keresik őket, általában csak egy-két megcsócsált papucsot találnak. Miért csinálja az emberiség azt, amiben a legjobb? Hát persze, hogy kiírtja őket. Gondolj bele, van egy tökéletes ragadozó, ami erős, félelmetes, és még látványosan is néz ki. Erre mit csinál az ember? Elkezd tigriseket ölni, mert valaki kitalálta, hogy a tigrisbőrből jó szőnyeg lesz, meg hogy a tigris fogas nyaklánctól erősebb lesz a pöcse. Hát, nem lesz. Ettől csak egy gyilkos idióta leszel, és közben az egyik legkirályabb állat a kihalás szélére kerül. Ma már alig maradt pár ezer tigris a vadonban. Az erdőírtás, az orvadászat és a hülye hiedelmek miatt egyre kevesebb van belőlük. Ha így folytatjuk, 50 év múlva már csak a mesékben lesznek tigrisek, és amikor egy gyerek megkérdezi, hogy anya, tényleg létezett ilyen állat? Akkor majd mondhatjuk, hogy igen, kisfiam, de az emberiség olyan hülye volt, hogy kipusztította. A tigris a dzsungel igazi királya. Nem az oroszlán, nem az ember, hanem ez a csendes, csíkos terminátor. Ha egy ilyen vadállat rád néz, akkor vagy szerencséd van, és épp tele a gyomra, vagy nincs szerencséd, és akkor az utolsó mondat, amit elmondhatsz, az lesz. Na, ez szívás. Szóval, ha van egy kis eszünk, nem baszogatjuk őket, hanem hagyjuk, hogy azt csinálják, amihez értenek. Uralják a vadont, és időnként emlékeztessenek minket arra, hogy nem mi vagyunk a világ csúcs ragadozói.